A gerendát, ha fel akarjuk emelni, a következő lépéseket kell elvégezni. A vezérlésen a termékszám adatai képernyőre van szükségünk, csak ezen az oldalon lehet aktiválni a kézi üzemmódot, tehát másik oldalakon ez a mód nem működik. Amit még tudni kell, programozás üzemmódban a más oldal nevű ikonra kattintok, a felső holdpontnál 20 mm-t ír, ez minden új programírásnál alapjáraton általában 20 mm-t generál a szoftver. Ez annyit jelent, hogy hajlítás után milyen magasra jöjjön vissza a gerenda. Ezt van lehetőség felülírni akár 60 mm-re, illetve a gép paramétereitől függően akár 100-150 mm-re is. Ha ezt kitöröljük és Enterrel elfogadjuk, akkor a gerenda a legfelső holdpontig fog felmenni, akár hajlítás után, vagy kézi üzemmódban a pedálon lévő fekete gombbal. Abban az esetben, ha ide érték van beírva, például 50 mm, kézi üzemmódban is a fekete gombbal csak 50 mm-ig fog feljönni a gerenda. Én most kitörlöm ezt az értéket, tehát teljes felső holdpontig jöjjön a gerenda. A szivattyú szükséges hozzá. Vissza kell mennem a termékszám adataira. Itt aktiválom a kézi üzemmódot, és a pedálon a fekete gombbal fel tudjuk emelni a gerendát.